Amit most a felvételeken láttok, az nem egy mindennapi hangyakolónia. Egyrészt, mert katasztrófával övezett, keserves múlttal rendelkeznek, másrészt pedig azért, mert egy igen ritkának számító, kevesek által tartott fajhoz tartoznak. Ebben a videóban az ő történetükről lesz szó, ami sajnálatos módon egy tömeges halállal fertőzött keserves történet. Ha érdekel a hangyatartás és tanulni szeretnél a mások által elkövetett hibákból, akkor maradj velünk a végéig, mert közben végig igyekszem majd kifejteni azt, mivel kerülheted el a kolóniáid hasonló helyzetű hanyatlását, és előzheted meg a kiszáradó egyedek elhullásának horrorisztikus állapotát. Iratkozz fel, ha szeretnél még ilyen videókat látni. Üdvözlet a Hangyasztorik csatornáján! Ennek a bimbózó Camponotus nylanderi kolóniának elég kacifántos története van. Olyannyira nehéz sorsuk volt szegényeknek, hogy rossz belegondolni is, milyen megpróbáltatásokon mehettek keresztül egészen addig, amíg hozzám nem kerültek szegények. Az előéletükről ugyan nem sokat tudok, de annyi bizonyos, hogy 2018 egyik téli napján minden félretett pénzemet rááldoztam arra, hogy megmenthessem őket a teljes kihalástól. Sajnos nem sok képe maradt fenn arról az időszakról, de valami horrorisztikus állapotban jutottam hozzájuk. A királynő korát sajnos csak megsatszolni tudom, de úgy hiszem, körülbelül 6, esetleg 8 év telhetett el a kirepülése óta. Igen, jól gondoljátok. Hangyáknál az már egy igen magas szám, de azért megnyugtathatlak titeket róla, hogy Camponotus királynők esetében nem ritka a 10-15 éves életkor sem, tehát szinte biztosra vehetitek, hogy fogtok még róluk később is videókat látni. A gyakorlottabb hangyatartóknak biztosan feltűnt már ezen a ponton, hogy bizony egy 6 évnél idősebb kolóniának sokkal nagyobbnak kellene lennie, és tökéletesen igaza is van mindenkinek, aki így gondolja. Mivel a hangyatartók köreiben igen ritka, elvétve található fajról van szó, ezért az eladó rendesen megkérte az árát ezeknek a szépségeknek, noha félő volt, hogy nem élik túl a soron következő telet. Most már 2021-et írunk, és ezek a felvételek mindössze néhány napja készültek, tehát megnyugodhattok. Élnek és jól vannak. Igaz, tarthattam volna egyel jobb körülmények között is őket, de erről majd később beszélek kicsit részletesebben is. De most előtte inkább elmesélem, hogyan jöttem szembe a szóban forgó helyzettel, és mi történt velük azóta. Ezt a kolóniát mindössze néhány héttel azután vásároltam, hogy az első messzorjaimat gondosan berendezett téli pihenőtáborokba küldtem. Egy nemzetközi Facebook csoportban leltem a kétségbeesett hirdető posztjára, amiben mindössze néhány sorban kifejtette, hogy egy hanyatló félben lévő kolóniát szeretne eladni Angliában, ami tőlem egyébként akkor nagyjából 2 óra autóútra volt. Azért azt jó, ha tudjátok, hogy ez szembe megy a Facebook szabályzatával, ami megtiltja, hogy élő állatot árusítsanak Facebookon, de tekintsük erre most úgy, hogy egy segítségkérő üzenetre válaszoltam. És nem a Facebookon, hanem később egyéb kommunikációs csatornák felhasználásával lett belőle végül üzlet. Pontosan nem emlékszem a szó használatára, de abban biztos vagyok, hogy családi okokra hivatkozva segítséget kért. Kiderült később, hogy egy meglehetősen ritka, Camponotus nylanderi fajról van szó, amit pár éve egy spanyol barátjától vásárolt királynőből nevelgetett. Állítása szerint már több mint 100-an voltak, amikor beütött az a bizonyos családi válság. Dióhéjban összefoglalva nem tudta többé gondját viselni a hangyáinak, és sajnos egy ideje még csak nem is látta őket, ugyanis hányattatott sorsú hőseink a válófélben lévő ex-feleségénél maradtak. Megegyeztünk egy árban, ami magában foglalta, hogy formikáriummal, berendezett kifutóval együtt túladjon rajtuk. Még aznap este találkoztunk.
Elég sötét volt már, és mivel az utcán kellett lebonyolítani a cserét, így nem nagyon kérdezősködtem, csak megnéztem, hogy van-e élet az átnyújtott kartondobozban, kifizettem, majd fogtam a hangyákat és hazavezettem velük. A dobozban egyébként egy Ytong formikárium, egy műanyag berendezett külvilági kifutó és néhány összekötő cső volt. Otthon ért aztán a sok, amikor elővettem a vattával eldugaszolt formikáriumot és megláttam a halottakat. Hiszitek vagy sem, de több elpusztult hangya volt odabent, mint élő. Bábokat egyáltalán, dolgozókat meg csak elvétve láttam. Mint kiderült, a magukra hagyott hangyák hetekig víz nélkül tengődtek egy Ytong formikáriumban, amiről köztudott, hogy porózus szerkezete miatt nem tartja meg sokáig a nedvességet, így valószínűsíthető, hogy a közel 100 elpusztult dolgozóval egész egyszerűen a kiszáradás végzett. Egy ehhez nagyon hasonló neszben érkeztek, mert hogy angolul nesznek hívjuk a formikáriumokat, amelyben nagyjából 2-szer ennyi hely volt. Az egykor vidám kamponótuszoktól hemzsegő kamrák azonban mostanra penészfötte, tucatnyi rovartetemet számláló temetőgödrökké váltak. Itt szeretném megjegyezni, hogy azok, akik porózus, gázbeton Ytong neszben tartják hangyáikat, fokozottan figyeljenek a rendszeres nedvesítésre, nehogy hasonlóképpen járjanak kedvenceikkel. Gondolom, mondanom sem kell, milyen szörnyű érzés volt látni, hogy az egykoron virágzó dinasztia most egy siralmas állapotok között szenvedő, maréknyi túlélő táborává vált. Cselekedni kellett, mégpedig sürgősen. Mivel hetek óta a formikáriumban börtönözve tengődtek, ezért gondoltam, kibírnak még néhány percet, és először a különálló kifutót takarítottam ki. Azután a kiszáradt neszt plexipaneljét egy üres vödörbe kezdtem óvatosan lecsavarozni a formikárium tetejéről. Odabenn természetesen azonnal kitört a pánik, és sokan már azelőtt kimenekültek a szabad kijáraton keresztül, át az üres vödör aljába, hogy befejeztem volna a műveletet. Ezután puha szőr ecsettel egyesével összeszedtem a túlélőket, és óvatosan beemeltem őket a tiszta, vízzel teli kémcsővel ellátott kifutóba. Szinte azonnal rátaláltak a kémcsőből kilógó nedves vattára és bekészített mézre. Nagy öröm volt látni, hogy jó helyen vannak végre. Percekkel később már a királynő ellátásán munkálkodtak. Közben az Ytong neszből is megpróbáltam kitakarítani az előbb elpenészedett, majd később kiszáradt maradványokat. Szinte minden kamrában voltak halottak, nagyjából 20-an maradtak összesen, illetve ekkor már észrevettem, hogy mégiscsak volt néhány pete és báb, amit addig bőszen dugdostak előlem. Tisztítás után visszacsatlakoztattam a nesztet a helyére, és megnyitottam nekik az elszíneződött, de holttestektől és gombásodástól már mentes, frissen nedvesített lakhelyüket. Ezután elfoglalták ideiglenes helyüket a polcon, majd gondosan letakartam őket, és napokig igyekeztem nem zargatni a halál széléről visszatáncolt kolóniát. Később a kifutóban természetesen mindig találtak odakészített mézet, friss rovarokat és vizet. Az első időszakban kinevezett felfedezőik viszonylag gyakran járkáltak ki keresgélni, aztán egy pár hét múlva megszűnt a mozgolódás. Hát gondoltam rájuk nézek, így levettem a formikáriumról a sötétítést valahol a harmadik hét első felében. Elégedetten láttam, hogy szépen kikerekedett potrohú egyedek pihengettek szinte minden sarokban, valamennyire szétszóródva egymástól. A királynő páholyában apródok sorakoztak készen arra, hogy teljesítsék uralkodóik minden parancsát. A dinasztia tehát rendesen bekajált és energiát gyűjtött az újrakezdéshez. Mivel épp a téli közepén voltunk, így őket is le kellett hibernálni ugyan valamennyire, de tekintve, hogy nálunknál melegebb éghajlatról érkeztek, ezért egy 15 fokos sarkot kaptak pihenésképpen. Ebben a sarokban, lecsatlakoztatva a külvilágról, folyamatos nedvesítés mellett várták meg a márciust. Addigra rendeltem nekik új, nagyméretű formikáriumot Kínából, mert azt reméltem, tekintve, hogy már középkorú kolóniáról van szó, hogy nyár végére szépen megsokasodnak majd. Sajnálatos módon azonban nem így történt, és ez vezetett oda, ahol a videónk felvétele elkezdődik. Valamivel több mint 2 éve élnek ebben az agyagozott formikáriumban, de sajnos még csak a negyedét sem tudták befoglalni.
Ez mindenképpen az én hibám, hiszen számíthattam volna rá, hogy egy kihaláshoz közeli sokból nem fognak pár hónap alatt felgyógyulni, de legalább arra jó volt a dolog, hogy nektek be tudok most számolni arról, hogy mit nem szabad tenni kis vagy középméretű kolóniákkal. Ahogy láthatjátok, a formikáriumban lévő extra hely inkább rossz hatással volt rájuk, mint hogy a segítségükre lett volna. Az első pár rovar behurcolása után már kezdett gyanús lenni, hogy bizony belül fogják hagyni a hulladékaikat, de korán se gondoltam volna, hogy a kamrák legalább felét fel fogják tölteni szeméttel. Ez a nest egyébként első blikre nagyszerű megoldásnak tűnt, de sajnos tévedtem. Van némi előnye más formikáriumokkal szemben, mint például az, hogy minden oldalról láthatod őket, vagy hogy elég a közepén nedvesíteni, és ha egyenlő hőmérsékletű területen tartod, akkor sokáig nedves marad odabenn, de a korai kolóniák számára talán ez az egyik legrosszabb választás. Ahogy a példából is jól látszik, egyszerűen azért, mert ezek a nesztek óriási labirintusok, és a minimum 200-300 egyedet számláló bolyoknál kisebb kolóniák egyszerűen képtelenek rendben tartani, és gyakorlatilag elvesznek benne. Hetekig próbáltam őket átcsalni különböző módszerekkel egy másik, lényegesen kisebb, sokkal alkalmasabb nesztbe, de mind hiába. Mindössze annyit sikerült elérni, hogy ez idő alatt többször zaklattam fel őket ebben a 3 hétben, mint azelőtt összességében. Ezért végül, amikor nekiálltam ennek a videónak, eldöntöttem, hogy direkt beavatkozással költöztetem át őket oda, ahol reményeim szerint sokkal jobb esélyeik lesznek a populációs robbanásra, mint ebben a kellemetlenül elkoszolódott útvesztőben. A következő videóban megmutatom, hogy is zajlott pontosan az átköltöztetésük, és hogy hová kerültek azután. A felvételt már elkészítettem egyébként, és hát meg kell mondanom, nem volt egyszerű dolgom, na meg problémákba is ütköztem bőven, de erről majd a következő videóban számolok be részletesebben. Most pedig jöjjön a játék, amit úgy hiszem már sokan vártok, és néhányan talán megszokhattatok tőlem. Ahogy az előző videóban, most is számítok a segítségetekre. Mivel ők felépülésben lévő egyedi eseteknek számítanak, így nem igazán lesz még kivel versenyeztetni őket, de attól még mindig adhatunk nekik közösen nevet. Ahogy korábban, most is 2 névre lenne szükségünk, egyet adhatnánk a megpróbáltatott királynőnek, egyet pedig a túlélő félben lévő kolóniának. Hozzászólásban várom az ötleteiteket. A korábbi messzoros videóra érkezett ötleteket pedig később szavazásra bocsájtom majd a nézőink között, mert olyan sok jó ötletet adtatok nekem, hogy egyszerűen nem tudok egyedül választani közülük. Szóval maradjatok velünk, hogy ti is beszállhassatok majd a szavazásba. A következő videóig vigyázzatok magatokra és fönszeretett házi állataitokra. Sziasztok!